Kenguruk, koalák, mérges pókok, mérges kígyók, a Sydney Operaház, szörfösök. Ebben a videóban most nem ezekről a tipikus ausztrál látványosságokról lesz szó, látni fogtok viszont néhány káprázatos vízesést, számos izgalmas trópusi növényt és néhány cuki kutyát is. Sziasztok, Eszti vagyok! Áprilistól egy évet fogok eltölteni Új-Zélandon egy Working Holiday vízummal. Az odafelé vezető hosszú utam Indonézián és Ausztrálián átvezet, ahol jó néhány különleges helyet látogatok meg. Ebben a videóban az Ausztrália északkeleti partján található Cairns várost és a környezetében található néhány látványosságot mutatom be nektek. Cairnsben egy itt élő ausztrál barátomat látogattam meg, akit még 2018-ban ismertem meg, amikor egy apró szigeten dolgoztam a Nagykorallzájtony déli csücskében. Én takarítottam, ő pedig búvároktató volt, és engem is ő tanított meg búvárkodni. Ezen kívül egy itt élő, nagyon kedves magyar párral is találkoztam, akikkel tök jó volt összefutni és beszélgetni egyet. Indonézia után Cairns az időjárás leszámítva hatalmas változás volt. Eleinte nagyon élveztem a nyugati világ minden kényelmét, például a boltokban található hatalmas minőségi magyarókrém választékot és a kovászos kenyerek hadát. Nem telt el azonban néhány nap, és elkezdett Indonézia nagyon-nagyon hiányozni. Őszintén szólva még mindig hiányzik, még innen Új-Zélandról is, és nagyon-nagyon remélem, hogy egy nap még vissza tudok menni az országba. Cairns egyébként egy nagyon szimpatikus, szerintem nagyon élhető város. Bár amikor ott voltam az esős évszak vége felé, állandóan fülledt, meleg, párás, izzasztó volt az idő, ami egy idő után már nagyon leszívott. És igazából már alig vártam, hogy megérkezzek Új-Zélandra, ahol egy kicsit frissebb a levegő, egy kicsit kellemesebb az időjárás. Most a tél közelettével már néha visszasírom a trópusi esőerdőket. Cairns, mint már mondtam, Ausztrália északkeleti partján fekszik, a nagy korallzátony közvetlen szomszédságában. Innen rengeteg hajó indul a korallzátonyra, amíg búvárkodni, sznorkelezni viszik az embereket, de én Balin és a Komodo Nemzeti Parkban jól kisznorkeleztem magamat, úgyhogy nem ez volt itt Cairnsben az elsődleges tervem, hanem minél több vízesést szerettem volna meglátogatni. Úgy tűnik, hogy március eleje óta egyfajtában vízesések után kutatok. Viszont mire megérkeztem Ausztráliába, valahogy olyan fáradtság vett erőt rajtam, 6 hét Indonéziában, úgy tűnik, hogy sokkal jobban lefárasztott, mint amire számítottam. Úgyhogy bár egy csomó vízesést felvettem a listámra, hogy hova szeretnék elmenni, végül csak néhány vízesést látogattam meg. Ezen kívül sokat sétáltam és néha futottam a promenádon, a tengerpart melletti ilyen kis kiépített sétálóhelyen, ami nagyon hangulatos volt. Itt található egy szép nagy ingyenes medence is, ahova a helyiek és a turisták előszeretettel járnak fürdeni. Cairnsnek nincsen strandja, úgyhogy ha a tengerben szeretnétek fürdeni, akkor távolabb ide azért még mindig a város közelében fekvő strandokra kell menni, vagy pedig, mint ahogy már mondtam, hajókkal, esetleg közeli szigeteken tudtok strandolni. Ezen kívül végre el tudtam menni rúttáncolni is, ugyanis Cairnsben találtam egy nagyon jó rúttánc stúdiót, ahol nagyon barátságos légkör fogadott. Azt kell, hogy mondjam, hogy a hostelek hatalmas csalódást jelentettek a számomra, főleg amellután, ahol a hostel, ahol megszálltam, azaz egyszerű, de nagyszerű definícióját testesítette meg. Ehhez képest az ausztrál hostelek, ahol megszálltam, vagy túl zsúfoltak voltak, vagy egyszerűen kényelmetlen volt az ágy, vagy a berendezés, körülményes volt használni a fürdőszobát, viszont legalább a kilátás jó volt. Az egyetlen előnye, hogy végre tudtam főzni. Ez Indonéziában egyrészt drágább, mint étteremben enni, meg azért körülményes is az indonéz hostelek felszereltsége miatt, illetve felszereltségének hiánya miatt. Szerencsére néhány napot el tudtam tölteni abban a házban, ahol barátnőm is lakik a 2 lakótársával. Itt ugyan egy kanapén tudtam csak aludni, ami nagyon kényelmetlen volt. Én azért nagyon jól éreztem magamat, nem csak azért, mert végre nem kellett fizetnem a szállásért, hanem mert azért jó volt néhány ismerős arccal együtt lógni. Ezen kívül barátnőm lakótársának volt egy nagyon aranyos border collie, nagyon barátságos, nagyon-nagyon cuki kutya. Ennek a lakótársnak, a bátyjának is volt egy kutyája, aki néha meglátogatott minket. Ő is nagyon kis cuki volt, és nagyon aranyosak voltak, ahogy együtt játszottak. Ausztráliában voltam, nem meglepő módon egyéb házi állatkákkal is találkoztam a szobában, ahol volt a kanapém. Azt hiszem, hogy egy csótányt ütöttem le, egy másikat pedig le akartam ütni, de elmenekült, és aztán végül szerencsére nem találkoztam vele. Ezek hatalmas csótányok voltak. Én már szerencsére valamennyire hozzájuk vagyok szokva, mert az utazásaim során azért
azért nem ez volt az első alkalom, hogy óriás csótányokkal találkoztam, fogalmazzunk így, és még csak nem is az első, hogy óriás csótányok társaságában kellett aludnom. Azt hiszem, hogy a legnagyobb csótány, amit leütöttem, az a Zöld-foki szigeteken volt. Őt is a hálószobámban találtam, de nem mértem le, hogy mekkora volt. Végre tudtam a konyhában sütit is sütni, ráadásul először életemben gluténmentes csoki sütit sütöttem, ugyanis a barátnőm másik lakótársa gluténérzékeny. Nagy meglepetésemre nagyon finom lett a süti. A ház Cairns egyik külvárosában volt, busszal el tudtam menni szinte akárhová. Egy kicsit körülményes volt, egy kicsit soká tartott, de nagyon olcsó volt, néha ingyenes, ugyanis nemrég bevezették az általános 50 centes menetjegyet a Cairnsi városi buszokra. Viszont csomó buszsofőr egyszerűen fizetés nélkül hátra küldte az utasokat. Cairns környékén az esőerdőkben nagyon jókat lehet kirándulni, viszont készüljetek fel, hogy nagyon sok a szúnyog, ezen kívül úgy hallottam, hogy főleg az esős évszakban itt is nagyon sok a pióca. Ausztrália lévén nem fogtok meglepődni, a természet nagy erőkkel minden oldalról rátok akar majd támadni. Ez nem csak a mérges pókokat és kígyókat jelenti, illetve elsősorban nem ezt, mert velük azért valószínűleg ritkában fogtok találkozni. Viszont van ez a roppant barátságtalan Wait a While nevű növény, vagyis az ausztrálok csak így emlegetik. Ez egy nagyon szúrós pálma, amiben, hogyha beleakadsz, akkor eltart egy darabig, amíg kiszabadítod magad. Kis kaktuszszerű tüskéi vannak, amik jól bele tudnak fúródni a bőrbe. Én éppen egy vízeséstől tartottam visszafelé az ösvényen, amikor megcsúsztam, és pont egy ilyen szúrós pálmát ragadtam meg, úgy jól belekapaszkodtam. Utána egy ideig eltartottam, míg az összes tüskét kiszedtem, de mostanra már nagyon szépen begyógyult. Nézzétek, nem látszódik semmi. Az esőerdő legrettegettebb növénye azonban egy másik, magyarul szúrófának, angolul stinging tree-nek nevezett növény. Őslakos nyelven nagyon vicces gimpi-gimpi, vagyis nagy fájdalom. Ha ilyen növényt láttok, vagy akár ehhez hasonlót, semmiképpen se érjetek hozzá. Én szerencsére nem találkoztam vele, de horror sztorikat hallottam az általa okozott fájdalomról. A növény leveleit a csalánhoz hasonlóan apró szőrök, 5 mm-es tűszerű struktúrák borítják, amelyek megkovásodtak, vagy nem is tudom, hogy mondják magyarul, olyanok, mint az üveggyapot végül is érintésre letörnek, és a bőrbe ágyazódnak, ahol különféle mérgeket eresztenek ki magukból, akár hónapok múltán is. A fájdalmat csak nagyon erős fájdalomcsillapítóval lehet valamelyest elviselni, beszámolók alapján aludni sem lehet a fájdalomtól, és állítólag volt, aki inkább egy szikláról is leugrott, öngyilkos lett, miután szerencsétlenségére WC papírként használta a levelet. Az első kirándulásom a botanikus kertbe vezetett, ide egyedül látogattam el. Busszal jöttem, nagyon egyszerűen meg lehet közelíteni a botanikus kertet a városból. Ez egy hatalmas, nem egy szokványos, vagy legalábbis nem az általam megszokott botanikus kertekhez hasonlító hely, hanem ugye a város mellett fekvő esőerdő egy darabja. De azért lehet látni ültetett és szépen gondozott mindenféle virágokat, banánt, mindenféle szép trópusi növény. Ebben a kertben sétálva eszméltem rá, hogy Balin candlenut mérgezés áldozata lettem. Hogyha nem néztétek meg a Bali 2.0 videót, akkor nagyon ajánlom. Abban a videóban részletesen beszámolok arról, hogy minek köszönhetem a mérgezést, hogyan történt és mik voltak a tüneteim. Úgyhogy ha még nem néztétek meg a videót, akkor már csak ezért is ajánlom a figyelmetekbe. Ha pedig szeretnétek hallani még hasonló érdekes történeteket a világ túlsó feléről, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Nagyon szépen köszönöm minden egyes új feliratkozónak, 1000 hála. A botanikus kertben tett látogatásom után pedig elmentem a helyi, a városban hétvégente megrendezésre kerülő hatalmas, izgalmas piacra, ahol mindenféle trópusi és nem trópusi gyümölcsöt és zöldséget lehet kapni. Minden friss, és hogyha a piac utolsó napján látogattok el, akkor nagyon jó áron tudtak mindenfélét beszerezni. Isteni finom a mangó. Próbáltam annyi mangót enni, amennyit csak tudtam. De nyilván a banán is nagyon finom, nagyon sok avokádót lehet kapni, és mindenféle izgalmas gyümölcsöt és zöldséget. Mint már mondtam, nagyon sok vízesés volt a listámon, amiket meg szerettem volna látogatni. Ezeknek a nagy része azonban csak autóval megközelíthető, nekem pedig nem volt autóm egyrészt, másrészt úgysem mertem volna még Ausztráliában vezetni, és a barátaim, illetve a lakótársai, akikkel együtt laktam, vagy dolgoztak, vagy túlfáradtak és lusták voltak ahhoz, hogy eljöjjenek velem bárhova is. Szerencsére egy másik, nem itt élő ausztrál barátom, akit szintén még 2018-19-ben ismertem meg, amikor, mint már említettem, ezen a kis szigeten dolgoztam, a Nagykorallzátony déli csücskében, ahol a személyzet általában 10 napot dolgozott, és mivel olyan kicsi volt a sziget, 10 nap elteltével mindenkit a kontinensre szállítottak, hogy ne csavarodjunk be voltak éppen, és a kontinensen általában
4 szabad napunk volt. A repülő pedig ebbe a Harvey Bay nevű unalmas kis városba vitt minket, ahol couchsurfingen keresztül megismertem Ryant. Ő pedig, amikor Cairnsbe értem, akkor nagyon kedvesen riadóztatta az itt élő barátait. Meggyőzte őket, hogy ha elmennek valahova kirándulni, akkor vigyenek engem is magukkal. Így történt, hogy Ryan barátaival mentem el a Fairy Falls nevű vízeséshez, ami nagyon menő volt, azt számítva, hogy itt sikerült belekapaszkodnom a szúrós növénybe. Egy nem túl hosszú túra után jutottunk el magához a vízeséshez, ami előtt volt egy ilyen kis medenceszerű rész, ahol lehetett fürdeni. A helyiek pedig voltak annyira őrültek, hogy a teljesen függőleges sziklafonon fölmásztak, és onnan ugrottak be a medencébe. A másik vízesés, ahová viszont egyedül látogattam el, a környék szenzációja. Ez Cairns egyik legnagyobb látványossága, és nem véletlenül, főleg így az esős évszak vége felé, ez a Baron vízesés, amelyik a Baron szurtokban, a Baron folyón található. Irtózatos mennyiségű víz zuhogott le hatalmas erővel ebben a vízesésben. Egyszerűen lenyűgöző volt. Ide egyedül is nagyon könnyen el lehet jutni, hogyha van autótok, akkor valószínűleg az a legegyszerűbb vagy a legolcsóbb módja, hogy az egyik itt lévő kilátóba eljussatok, ahonnan nagyon jó rálátás nyílik a vízesésre. Viszont, hogyha van egy kis spórolt pénzetek, vagy nem sajnáljátok rákölteni a pénzt az élményre, akkor nagyon ajánlom, hogy az itt található kisvárosba, Kurandába a Skyrail lebegőivel menjetek fel, illetve egy látványvasúttal jöjjetek vissza. A kombinált jegy a lebegőre és a vasútra, amikor én mentem, $140 volt, ez körülbelül 32 000 forintnak felel meg mai árfolyamon, viszont szerintem nagyon megéri, mert tényleg már maga a felvonó is, ahogy az esőerdő felett elvezet, valami hihetetlen panorámát nyújt, illetve Kurandába menet a gondola 2 helyen is megáll. Az első állomáson egy kiépített esőerdei tanösvény van, ami egyrészt nagyon szép, másrészt nagyon informatív, nagyon sokat tudtok olvasni és tanulni az ausztrál esőerdőkről. És ha szerencsétek van, még néhány kedves kis állatot is láthattok, például pókokat, pillangókat, esetleg kígyókat. A második állomás pedig a Baron vízesésre tekintő egyik panoráma kilátóhely. Ezt követően megérkeztek Kurandába, ami már önmagában is egy közkedvelt hétvégi kirándulóhely a helyiek körében, hangulatos kis éttermekkel, kávézókkal, illetve van itt egy ilyen koala ölelgető hely, meg úgy emlékszem, hogy valamilyen pillangó rezervátum-szerűség is található itt. Viszont én ezekre a helyekre nem mentem el, a városban sem töltöttem sok időt, inkább elkirándultam a vízesés másik oldalán, a másik kilátóba. Azt hittem ugyanis, hogy a Kurandából Cairnsbe vezető látványvasút már nem fog megállni a vízesés másik felén. Én nem tudom, hogy miért éltem ebben a tévhitben, de meg voltam róla győződve, hogy csak fölfelé áll meg a gondola, lefelé pedig a vonat már nem fog megállni. De megáll. Egyébként azt ti választhatjátok meg, hogy a gondolával mentek fölfelé és a vasúttal le, vagy fordítva, és így is úgy is meg fogtok állni a kilátóhelyeken. Én viszont, mivel azt hittem, hogy a vonat már nem áll meg, ezért szépen lesétáltam nagyjából 1 órán keresztül a vízesés túloldalán lévő ilyen kilátóhelyre, ahol egyébként így tök sok időt eltöltöttem, sokkal többet, mint utána a vonatból kiszállva. Ezek a vonatok, ezek csak meghatározott időpontokban közlekednek, tehát egy megadott vonatra kell foglalnod a jegyedet, és hogyha azt lekésed, akkor így jártál. Én valamikor reggel mentem fel a gondolával, és a 2 órási vonatot kellett elérnem. Úgyhogy miután kigyönyörködtem magamat a vízesésben, elkezdtem egy másik túraútvonalon visszafelé menni. Egy kicsit izgis volt, mert néha eltévedtem egyébként, de végül nagyon jól éreztem magam, és már Kurandához közeledve, amikor már kb. Harmadjára tévedtem el, akkor pont belebotlottam egy idős, nagyon kedves német házaspárba, akik ugyanazon a túraösvényen akartak visszamenni Kurandába, mint én, viszont a folyó magas állása miatt vissza kellett fordulnunk. Úgyhogy végül úgy döntöttünk, illetve a házaspár nagyon bátor férfi tagja úgy döntött, hogy a hátralévő néhány száz métert a síneken fogjuk lesétálni, és végül így érkeztünk vissza Kurandába. Kicsit úgy éreztem magamat, mint egy rajzfilmben. Ezután felszálltam a vonatra, ami, mint ahogy említettem, megáll a vízesés másik felén, de így legalább nagyon sokat sportoltam, és nyugodtan megehettem a sütiket. Ezen kívül a látványvasút a Baron vízesés után még egy másik vízesés előtt is elkanyarodik, nem áll meg ugyan, de nagyon lassan halad el előtte. Ez a Stony Creek vízesés. Én tehát ezeket csináltam Cairnsben, hogyha nem lettem volna ennyire fáradt vagy lusta, akkor sokkal több programot bele tudtam volna zsúfolni. Ebbe a körülbelül 12 napban, amit itt töltöttem, például gondolkoztam azon, hogy elmegyek a Daintree esőerdőbe egy ilyen egynapos túra keretében. A Daintree a világ egyik legidősebb
legkisebb esőerdeje. Számtalan különleges állat- és növényfajjal, amelyek csak itt találhatóak meg. Nem könnyű eljutni, és nem is olyan olcsó, viszont szerintem nagyon megéri. Itt többek között krokodilokat és kazuárokat is láthattok, hogyha szerencsétek van. A kazuárok hatalmas, röpképtelen futómadarak, arról híresek, azon kívül, hogy nagyon jól néznek ki, hogy nagyon könnyen felingerelhetőek, és az emberre is viszonylag gyakran rátámadnak. Kiérdemelte a világ legveszélyesebb madara címet, úgyhogy nagyon legyetek résen. Ausztrália északi részén, illetve Pápua Új-Guineában és néhány kisebb Indonéziához tartozó szigeten élnek. Ezen kívül értelemszerűen az itt található korallzátony igazi búvárparadicsom, a közelben található például a híres Lizard Island. Semmiképpen se hagyjátok ki, hogyha erre jártok, és ha a pénztárcátok is megengedi. A következő videóban végre Új-Zélandról lesz szó. Remélem már mindenki nagyon várja. Elmesélem nektek, hogy hogyan teltek az első hetek, hogy hogyan sikerült autót vásárolnom, kikkel találkoztam és mit csináltam Aucklandben, illetve a környékén. Mesélek az első új-zélandi kutyaszitterkedős élményemről is, illetve számos tippet és tanácsot is hallhattok tőlem, hogy mire készüljetek fel, hogyha megérkeztek Új-Zélandba Working Holiday vízummal és lakóautót szeretnétek venni. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Amint látjátok, Bódi eléggé megunta itt a Cairnsről szóló kis meseimet, remélem ti azért jobban élveztétek a mai videót. Kérlek, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, amit ide kattintva, illetve a feliratkozás vagy a subscribe gombra kattintva tehettek meg, illetve hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok és írjatok kommentet a kedvenc ausztrál állatotokról, vagy hogy mit szeretnétek Ausztráliában a legjobban megnézni, és hogy mire vagytok kíváncsiak Új-Zélanddal kapcsolatban. Bódi és én is nagyon szépen köszönjük, hogy velünk tartottatok. Várlak titeket a legközelebbi videóban, legyen szép napotok, sziasztok!